volt olyan, amire belefértetek, nem hánytatok a műszerfaltól, de elindultatok, és azt mondtátok, hogy na jó, ezzel az urnámat se vigyék, nem megvenni. Volt. A Volvo. De megvetted azért? Megvettem. Azért. Az igazi kretén. Szar, de megveszi. És ott pont az történt. De milyen Volvo volt ez? Ez egy 940-es Volvo volt, de ezt azért vettem meg. Mekkora retardáltat. Nem tudtam volna. Igen. Sziasztok! Ez a Szívósor podcastnak a 4. szeánsza, ha jól számolom, és már pedig miért számolnám rosszul. Itt van velünk a stúdióban Kroneraf becsületes Snapper István, Stump Telós Bandi András, Chipser, a fehérvári J-Leno Máté. Én pedig Zombarácz Iván vagyok, az önök alázatos házigazdája. Krónikása. Az is. Azt mondtad mondani. Mit tudom én, mit mondok már? Tök későn vagyunk, és ilyenkor már... Na mindegy. Iratkozzatok fel, lájkoljatok, kommenteljetek, kényszerítsétek kedves barátaitokat és ellenségeiteket, hogy nézzék végig ezt a podcastet, mert nekünk akkor jó lesz, és további részeket is fogunk csinálni. És hype-oljatok is minket, mert a múltkor eljutottunk a 26. helyig. Te tudod, mit jelent az egyébként? Én csináltam is. De csak a sajátunkon szoktam. Nem mindegy, mire jó, az van. Nyomni kell gomb. Egy ranglista, amin föl akarunk. Így van, ennyi. Nem akarsz első lenni, bármiben is. Ahogy jöttem ide, le is fotóztam, mert annyira iszonyatosan felkurtam magam, pedig egyébként édesanyám mindig rám szól, hogy ne káromkodjak az adásokban. De hogy jövök, itt ahogy befordulunk a Sárga-Rózsa utcába a nagy főútról, ott az elején van egy 30-as tábla, fölötte egy felkiáltójel, és egy kiegészítő tábla, hogy úthibák. Miért nem csinálják meg? Pontosan ez az. Ennek a 30-as tábla. Nem azzal van baj? Azért van 30-as tábla, mert szar az út, és az benne az iszonyat durva egyébként, hogy az út mellett, mert ott egyébként az volt, hogy az egyik sávba parkoltak az emberek, és nagyon rossz is volt ott menni. Mert hogy jött valaki szembe, akkor benyelted. Ezért az út mellett csináltak egy ilyen murvás parkolósávot leválasztva a kis erdőből, de az úthoz nem nyúltak, ott hagyták azt a hibát, és ez olyan, mintha bemész a hotelbe, kiveszed a szobát, és akkor ki van írva, hogy vigyázzon, szaros az ágynemű. Az meg nem az a dolga, hogy áthúzza, akkor... Mióta van kint ez a tábla, mert az jó, hogy már évek óta. Az idők kezdete óta. És a másik meg, hogy te bemész a boltba vásárolni, és azt látod a húspultra kiírva, hogy vigyázzon, romlott lehet a hús. Vagy mi? Hogy a tökönbe? Rohadt nehéz lenne, és egészen elképesztő. És akkor gondolkoztam, hogy ebből az utcából itt mikor lesz újra mondjuk 50-es tábla. És ott nem az van, hogy lakópihenő vezet, mert utána, hogy mész, látod balra, hogy ott van a 30-as zóna. Tehát ott azért, mert ott emberek élnek, laknak, normálisan akarnak, ne száguldozzon senki. És hogy mész tovább az utcán, egy ponttól már nem olyan az út, mint egy ilyen szájba vert, ilyen népviseleti, vagy ilyen patchwork hippie rohadt ruha, hanem normális egyenletes aszfalt van, és onnan valamiért lehet 50-nel menni, és nincs kint 30-as tábla. De rohadjanak már meg. De miért zavart téged a 30-as tábla? Te azt beszokta tartani? De azt betartod? Mert engem akkor zavarna, csak kizárólag, de azt... Tekintettel rá, hogy már egy kisebb afrikai országnak a költségvetését költöm különböző futóműjavításokra, mert elfossa a szíméringet a motor, az autó elkezd kopogni, recseg a gömbfej, mit tudom, micsoda, rohadt drága. De egy kisebb afrikai országban építünk autópályát és hidat. De hogy ettől meghalok, és nagyon szépen fölvezettel a következő témát, hogy mint mi szabálytisztelő rendes emberek, a te teóriát pedig az, ugye azt írtad beadásmenet témának magadnak, hogy miért a leghülyébbekre szabják a szabályokat, a zebrán leszállás a bicikliről ugyan már. Igen, majdnem szó szerint idézett. Mi volt a szó szerinti? Mármint csak egyáltalán nem szó szerint idézet volt, ha olvastad, hogy mit írtam be, de mindegy. Mondd ki nyugodtan. Nem? Majd esetleg, ha úgy alakul, de igen. A bicikliről soha nem fogok leszállni a zebrán, ezt már most kijelentem. De rendőr előtt is átmegyek. De bocsánat, hogy miért kerülsz te a zebrára a biciklivel? Hát mert gyakorlatilag közlekedek, és nem a szabályok vagy, szerint. És a járdán miért? Hát néha, ha úgy adódik, igen, akkor az vagyok. De ez kimondottan, ez egy tökéletes példa erre. Nem az, hogy én a járdán közlekedek, vagy nem, hanem hogy miért a leghülyébbekre kell szabni az összes szabályt. Ugye ezt azért hozták ezt a szabályt, hogy nézzél körül. Nem. Nem? Nem.
Én megszólítva éreztem magam azzal a hülyénél? Igen, van, hogy a te autósként fogsz Én egyszer még réges-régen írtam egy cikket arról, hogy milyen jó, hogy kiteszik a magyarázó táblát például azon a helyen, ahol a busz lámpára jobbra be lehet kanyarodni simán autóval is, hogyha neked megengedett a buszsáv használata. És ki volt írva egy helyen, és ezt több helyen is láttam már azóta, és megdicsértem, hogy milyen jó, hogy kiírják az olyan hülyéknek, mint nekem, aki azt hiszi, hogy illegálisan van a buszsávban, hogy igen, itt jobbra bekanyarodhatsz, hogyha megjelenik a buszfelirat. Na de a lényeg, a bicikliről azért kell leszállni a lámpánál, vagy a zebránál. Nekem volt egyszer egy baromi veszélyes esetem, amikor egy hozzád hasonló elgondolású ember, aki nem feltétlenül az úttesten, hanem a járdán közlekedett, jött velem szembe, én megyek a főúton, és egy ilyen rendes tempóval jött, egy ilyen 15-ös tempóval, a zebra előtt nyomott egy satuféket, lepattant még a guruló bicikliről, és úgy nekijárt átkelni a zebrán, úgyhogy én egy vészfékezéssel tudtam megállni konkrétan, mert ő nagyon tudatos volt, és azt gondolta, hogy ha leszáll a bicikliről, akkor én megadom neki az elsőbséget, hiszen meg kell adnom neki az elsőbséget. És én megadtam volna neki az elsőbséget minden további nélkül, hogyha tudom, hogy át akar menni a zebrán. De látod, ez egy tipikus hülye volt, aki be akarta tartani azt a szabályt, amit a hülyékre szabtak. Be akarta tartani vele, de azért kell leszállni a bicikliről, mert hogyha autósként mész az úton, nem tudom, előfordult-e már veled, akkor nem tudod felmérni, nem számítasz arra, hogy egy 20-szel jövő biciklis átmegy az zebrán. Hiszen a gyalogos 4-es, 5-ös tempójára számítasz, és ahhoz igazítod a te elsőbségadási kötelezettségedet. Igen, de mivel nem vagyok hülye, ezért, és mivel autót is szoktam vezetni, ezért így megyek, közétek, lelassítok, körbenézek, de még így gurulok, ránézek rád, ahogy jössz, hogy ne satúzzál, és szépen átgurulok szépen, mert akkor gyorsabban átérek, és nem fogok leszállni, és ott kettővel gyalogolni, hogy tovább állj te is. Jó, én meg úgy csináljuk, mint egy hülye. Nem talicska, hogy toljam a biciklit. Miért várod el, hogy én megadjam neked az elsőbséget, amikor te szabálytalanul mész? Hát de ez egy felesleges szabály. Ha nem vagyunk hülyék, akkor ezt le tudjuk hozni. Ezt előbb mondtam, hogy miért nem felesleges. 2 lépés. És hoztál egy példát egy hülyére. Innen most 2 lépés, és eljutunk oda, hogy bele szabad-e tolatni a szabálytalanul parkoló autóba. Ez is egy jó kérdés egyébként, de ezt tartsuk be a következőre. Nálad úgy tűnik, hogy nem kérdés. Nálunk is előfordult, de szerencsére kifizette a biztosító. Mármint, hogy a másik félnek volt szerencséje. Aha, hát nálunk én fogom kifizetni, mert ráadásul még ismerem is a srácot, mert szemben lakik, és jóban vagyunk. És amikor beleakadtam a lakóval, ahogy próbáltam befűzni a lehetetlen helyre, akkor beleértem a lökhárítójába az én lökhárítómmal. Nem az, hogy ilyen ropira gyűrtem, de hát, és akkor a Viki így felüvöltötte az erkélyükre, hogy gyere le, azért nem felét tolata. Hát így megbeszéltük, hogy szóljon aztán a szombarác úri attól. Lúzer vagy kifizeted. Na, de akkor szerinted szabad belehajtani a szabálytalanul közlekedőbe? El lehet ütni a szabálytalant? Nem, én egyébként a nagyon békés és észszerű együttközlekedésnek vagyok a híve. Nekem a legfelháborítóbb mostanában az, bár én nem szoktam magam olyan hevesen felidegesíteni, mint ahogy te az előbb tetted, de ami engem bosszant, mondjuk úgy, az, amikor lemondanak az elsőbségükről az emberek. És nem az ilyen lehetetlen helyeknél, ahol ha nem lesz valaki udvarias, akkor soha nem tud kinkanyarodni, hanem ilyen általános szituációban, szerintem azért, mert fogalma sincsen, hogy neki van elsőbsége, megáll, és akkor elkezd integetni, amit egyébként soha nem látsz, például, hogyha olyanok a fényviszonyok, és akkor elkezd integetni, hogy akkor menjél. De hát barátom, neked van elsőbséged. Akkor most megálltunk mind a ketten, nem és tudja elakadt a forgalom. Igen. Valószínűleg nem tudja eldönteni, zavarba jött, és akkor inkább úgy van vele, hogy jó, haladjál, majd én elmegyek el később. Igen, de ez nagyon megakasztja szerintem a forgalmat. Tehát én a edukáltabb közlekedés híve vagyok. Rád nézek, kopasz, mert te fölülről, mivel rohadt magas vagy, látod a folyamatokat és az élet történéseit. Miért van az, hogy az autópályán random kialakulnak olyan dugók, amikor effektíven megáll a forgalom, és nincs se baleset, se fennforgás, se terelés, se felhajtó, se lehajtó, se semmi. Volt erre egy nagyon érdekes kísérlet. Hogyan alakul ki? Úgy, hogy egy marha nagyot fékez,
a következő még nagyobbat, és a vége az, hogy így sorban ez így végigmegy, mint a dominó, és a legvégén van, akinek satózni kell állóra. Meg kell állni. De ez azért van, mert egy hülye fékezett egy nagyot. Ez egy lökés hullám. Baleseteknél fordul elő, más isában történik valami, lelassít, mert azért tudod, megy, és akkor... A bámészkodás. És így át kell nézni. Az még fel tud bosszantani. Mi? Amikor bámészkodnak, és azért van dugó. És azért van dugó. Igen, és ez Németországban rendszeres, tehát azért ott látunk eseményeket, állsz a gázon, 160-nal mész, és azért kell lelassítani, mert egy hülye elkezdett nézelődni. Ott van egyébként erre szabálysértési bírság erre. Ja, de most a másik sávban helyszínen a rendőr nem fog átszaladni ide, hogy persze, hogy megkurjon mindenkit. Ők felismerték ezt a problémát. Igen. Ez azért van, hogy csináltak talán a japánok voltak, nem tudom, egy nagyon nagy körben mentek az autók, és mindenkinek meg volt adva, hogy ennyivel kell menni. És ha valaki egyszer beleemelt, nem kell fékezni, csak beleemelsz, akkor a következőnek, mivel ő már le van maradva, tehát nem abban a ritmusban emelt bele, mint ahogy te, ezért ő közeledik, neki muszáj belefékeznie, a következőnek megint muszáj, és ez így, mint a dominói végigmegy, és a vége az, hogy valaki megáll. YouTube-on fönn van a kísérlet. Rá lehet keresni. Köszönöm szépen a megfejtést, ma is bölcsebbek lettünk. Bandit, egy filozófiai feladvánnyal jöttél hozzánk. Igazából ez a soha ne találkozz a hőseiddel témának az inverze. Biztos az inverze? Mert te nem azt mond, kezd el, és akkor én majd ráemelek. Én azt gondolom, hogy nagyon sokan vagyunk úgy talán, hogy vágyakozunk bizonyos dolgokra. És mivel nálunk a vágyakozás tárgya az autó, hál' Istennek, így nem kell azon gondolkodni, hogy lehetne kipróbálni Scarlett Johanssont egyszer. Miért? Lehet rajta. Nekem vannak más vágyaim, és azért szeretném megjegyezni. De az autókkal szerencsés helyzetben vagyunk, és hogyha valahogy tudunk lehetőséget keríteni arra, hogy beüljünk, és kipróbáljunk egy autót, vagy ráüljünk egy motorra, és kipróbáljuk a haverét, vagy az ismerősét, vagy valakiét, akkor velem többször volt már olyan helyzet, és szerencsé, és azt gondolom, hogy nagyon sok mindenkinek hasznos lenne lejönni erről a vágyakozásról, hogyha beleülnének abba, amire vágyakoznak, és lehet, hogy rájönnének, hogy hát ez nem is olyan jó, vagy nem nekem való, vagy nem ilyennek képzeltem, vagy hogy ez egy csalódás, ez mégis annyira jó, és akkor tovább lehet lépni. Míg hogyha nem próbálod ki, akkor bele fogsz esni abba a csapdába, hogy gyűjtesz, nézegetsz, elmész, hiszen már 5 éve vágyakozol rá, megveszed, és utána már nem fogod magadnak bevallani, hogy ez egy rakás szar, hanem onnantól már dicsérni fogod, és körmeszakadtalig ragaszkodni fogsz hozzá, hogy ez a bizony a világ legjobb autója, pedig lehet, hogy egyébként ha kipróbáltad volna az első pillanatban, akkor rájöttél volna, hogy ez egy rakás szar. Még kipróbálni sem kell egyébként ezt az érzést elég. Sokszor elég beleülni. Például a te fókuszod egy ilyen nagyon jó példa. Mármint melyik, a mostani, vagy? A mostani fókuszod. Német ide értem bele hibát. De miért vágyakoztál te arra valaha? Én nekem volt egyszer még ilyen 10 évvel ezelőtt egy olyan ötletem, hogy ez milyen klassz autó, mert én nagyon szerettem. Ez a 2-es fókusz, nevesítsük. Egyes fókusz, ami szerintem egy kiváló autó, és voltak is róla régről emlékeim, hogy boszorkányosan keveset tud fogyasztani a dízel. Én egy takarékos kombiautót kerestem, és egyszer elmentem megnézni egy ilyen dízel fókuszt. Szokás szerint a kínálat legaljáról szakadt vezérműszíjjal árulták, fél óra múlva beindítottam hogy az autót. Szopni is vele. Igen, mert nem volt szakadt a vezérműszíj, csak az égszíj, hál' Istennek. Lealkuttam egyébként is a legalsó árnak a felére, aztán beleültem az autóba, mert addig csak a motortérbe foglalatoskodtam, beleültem az autóba, kértem a sráctól 5 percet, aztán közöltem vele, hogy bocs, ez nem kell. Jaj, tudom, emlékszem már. Vegyen tőled autót a Bandi. Igen, szerettek így barátokat szerezni, mert hát rádöbbentem, hogy én ezt a műszerfalat, én ezt nem bírom nézni egy óránál tovább. Jó, az érdekes, tehát az érdekes az a műszerfal, az tény. Igen. Hát én imádom konkrétan. De ez lehet, hogy azért, mert ez volt talán az első autók egyike, még akkor új volt a cégnél, és én imádtam, hogy ezt vezethettem. A fókusz nekem amúgy is tetszik, még belül is, úgyhogy igazából ez nem egy tévút, de csalódtam már így. Miből átrándultál ki?
Nekem az E-Type Jaguar az egyik kedvencem, az szerintem az a legszebb autó a világon. Várjál, az melyik? Az a... Megcsúszott a fax az első kerék. Ez a Mondeo? Nem, ez E-Type az ilyen 60-as évek. Ja, ilyen furcsa, hogy nagyon alá van esve a kerék, egy ilyen gömbölyű ezt mindig ezt szokták felhozni, hogy nagyon bent van a kereke. De nekem azzal együtt is nagyon tetszik, és a Balázséknál jártam valamikor Fehérváron, ugye a Kárpitos Balázséknál, és pont ott volt egy E-Type Jaguar, mondom, úristen, na akkor most legalább beleülök, és egy kicsit legalább megérezhetem azt a hangulatot, hogy mivel jár egy ilyen, hát azzal a hangulattal jár, hogy én sem nagyon férek bele, pedig nem vagyok egy túl nagy darab ember, úgyhogy egészen hihetetlenül kicsi belül. Igen, voltak ilyen élményeim nekem is. Igen. Én beleférek sok mindenbe. Neked az Elise volt ilyen, úgy tudom. Az Elise, igen. A Lotus Elise. De hogy? Kiábrándultál? Hát nem, hanem az nem fértem bele. Tehát az elég sok autónál Nem, mindenbe beleférek, egyébként belehajtogatom magam, tehát olyan nagyon kellemetlen vezetési élményem még nem volt, de az Elise volt az, amikor egyik barátomnál egy kereskedésben volt egy Elise, és fölhívott, hogy na gyere, vidd el a kocsit, próbáld ki, te azért nem fogod összetörni, és megpróbáltam beleülni, és nem sikerült. De mint a hátizsákot így próbáltad magadra nem, venni, hát vagy mint a Fiat Jackie-ét próbálnád így magadra húzni? Így be tudtam ülni, így a fejem így volt. Azt mondtam, jól le van szarva, de megyek így egy kört, mert agyam összerakja a képet majd, hogy el van tolva 45 fokkal a horizont, de hogy nem tudtam becsülni az ajtót. Tehát a combomon bal oldalt az volt a kormány, és a comb külsőmhöz viszont már hozzáért a kormány, az ajtókárpit, és még nem volt becsukva az ajtó. Tehát így állt Ferdén, és ott szomorkodtam, és ott törtem a fejemet, hogy ezt hogy kéne megoldani ezt a paradoxont, mert ezt vezetni akarom, és nem sikerült megoldani. Te ennyivel nagyobb vagy a Csikósnál? Hát nem fértem bele. A Csikós belefért. De én beültem a Csikósnak az autójába, és nagyon máshogy van összerakva a testünk. Így lábarányok, meg ilyenek picit mások, mint nálam, meg nálam. Mert egész, tehát én beültem most az Alfájába, és teljesen máshogy ülök benne, mint a Csík. És nagyjából egy magasak vagyunk. Egy pár centivel lehet szerintem kisebb a Csík, de nagy minimálisan. És volt olyan, amire belefértetek, nem hánytatok a műszerfaltól, de elindultatok, és azt mondtátok, hogy na jó, ezzel az urnámat se vigyék, nem megvenni. Volt. A Volvo. De megvetted azért? Megvettem. Azért. Az igazi kretén. Szar, de megveszi. És ott pont az történt. De milyen Volvo volt ez? Ez egy 940-es Volvo volt, de ezt azért vettem meg. Mekkora retardáltat. Tudtam volna. Igen. És ez pontosan az volt, pont az volt, amit a Bandi mondott, hogy győzködöd magad az elején, hogy de már pedig ez jó. De ezt azért keveredtem ebbe a helyzetbe, mert elmentem az országba. Az ország másik felébe mentem el én ezt megnézni. Csak 100 kilométerre onnan lerohadt az autó, amivel mentem. Úgyhogy felhívtam az embert, hogy ez nem biztos, hogy összejön, de ő nagyon cuki volt, oda jött értem. Utána visszamentünk, megnézhettem, és hát ugye mivel tudok hazamenni, hát ezzel. Ráadásul nagyon tündér volt a Pali, vagy még el is hozott, vagy elvitt engem oda. Úgyhogy sajnos csapdába kerültem, és megvettem. És 4 hónap után eladtam. És mi volt a csalódás benne? Úristen, a Bandi vezette azt az autót, és nagyon jól összefoglalta a lényegét. Így ült benne, így vezette, azt mondja, fú, de jó, nagyon egyben van, fú, de nem kéne. Tehát nem fogod meg, nem érintett meg az autó. És az a durva, hogy én ezt már elfelejtettem, és azóta elkezdtem nézni ugye megint a Volvo-kat. Ez megint az, hogy be kéne ülni egy kis emlékeztető kezelésre. Ez nem nekem való. Az a váltó, úristen, minden borzasztó. Te várjál, megvetted ezt a Focust, ezért azt hiszem pénzt adtál, ugye? A mostaniért? Igen. Igen. 20 000 volt az alapár. Én extrákkal vettem 90-ért, 4 új gumi volt rajta, ez még 70 000 forintba kerül. De és azzal járok azóta. Várjál, mennyit költöttél rá?
Nem sokat. Ezt hát ilyen 300-400 ezret azt hiszem egyszer összeadtam. Tehát Azért, mert te abban vagy az erős, hogy megveszel egy autót, és utána elkezdesz rá költeni. Igen. És a végén van egy irdatlan 7 jegyű szám a végén. De ez egy aktus, ugye ez egy nagyon fontos része az ez autóval való együttésének. Tudok sok aktusokat ennél. Ez nem aktus, ez az, amikor van a kanapé, ott ül a fehér kislány, és körülötte a gíneai válogatott így körben. Igen. Ez az, és te vagy középen a kanapén. Igen, de ha valamit csinálunk, akkor csináljuk rendesen, zombikán. Úgyhogy én Összedik a kislány a kanapén. Igen, de most benne a favorite-eimbe belelátsz, úgy tűnik. De nekem ez nagyon fontos része, hogy az autóvásárlás, vagyis az, hogy a tiéd az autó, az nálam nem azt jelenti, hogy megvettem. Akkor még nem érzem a sajátoménak. Sőt, általában az van, hogy ha nem nyúlok hozzá sokáig, akkor hónapokig még úgy érzem, hogy az valaki másé. De amikor lett vele valami szenvedés, és a véremet adtam érte, meg egy csomó pénzt, na onnantól lesz az enyém. Amikor az emberek azt mondják, hogy hülye voltam, hogy megvettem, én akkor mondom, hogy de jó, hogy megvettem. Figyelj, és hogyha már ott van, hogy tényleg minden szart megveszel, amit még nem is akarsz, azt is, akkor miért van az, hogy mondjuk, amit egyébként talán közkívánatra kérdeztek a népek, hogy mondd el az adásban, és engem is érdekel, hogy akkor a Cube-ot miatt, akkor miért nem adtad el nekem? Az a Cube azért nem lett a tiéd, zombikám, mert nem vetted meg. Ez egy ilyen nagyon egyszerű helyzet volt egyébként. Ezt azért is mindenki előtt szerettem volna tisztázni ezt a helyzetet. Amikor ott a KP-s vevő. De miért nem vetted meg? Nem tudja, fogalma sincs, úgyhogy el kell mesélnem. Tehát ez úgy volt ez a dolog, hogy én valamelyik csoportba beraktam a Cube-ról egy képet, már nem tudom, valami kaland volt vele, és a zombi írt, hogy ha ezt majd egyszer eladod, akkor juss a eszedbe. Na oké, eltelt egy kis idő, és nekem beakadt a Honda Civic Type R, az EP3, Igen. 2001-2005 között, hogy azzal kéne járni minden nap, és bömböltetni 8003-on, meg mit tudom én, na mindegy, hülye gyereknek lenni. Így valahogy ez így bejött. És írtam a zombinak, hogy így elgondolkodtam rajta, hogy esetleg eladom ezt az autót. Zombi írt, hogy jó, rendben van. De pár nap múlva eltelt 3 nap, és kitisztultam. Már nem akartam venni EP3-at, meg gondoltam, hogy az szétrázza a belemet, meg hülyeség, mindegy. És téged a hülyeség ellenérve egy autóvásárlásban, Máté? Írtam a zombinak, hogy bocs, de meggondoltam magam, már így nem eladó. Nyomott rá egy szomorú fejet, visszanéztem. Gondoltam, ez azt jelzi, hogy nyugtázta. Erre írt egy nap múlva, hogy jönnénk megnézni a Cube-ot az asszonnyal, hogy milyen. Én mondtam, hogy persze, gyere, de nem eladó. De megmutatom szívesen, hogy kipróbált, hogy milyen, hát akarsz venni egy másikat. Erre oda jött, én elmondtam 20-szor, hogy nem eladó ez az autó. Majd távoztak. Én pedig 2 nap múlva kapcsoltam, hogy mégis el akarom adni. 2 nap telt el. És írtam a zombinak, hogy figyelj, vidd. Nem alkudozunk semmi, vidd. És írta, hogy kap be. Már nem kell. Bazd meg a fűnyíródat. Úgyhogy ez így történt konkrétan. Pedig a Cube nagyon jó. Az egy Én is ezt éreztem. És tök örültem volna, hogyha a zombihoz kerül, de hát nem tudja, hogy Cube-ot akkor kell venni, amikor van. Igen. Ezt nem lehet. Egy 6-7 darab átment. Ellenfázisban mozogtatok, ez volt a probléma. Ellenfázisban mozogtak. Tehát, mint amikor 2 színusz hullám mindig... Igen, meg hát utána az volt, hogy mentünk haza, De azt találkozik van egyszer. egy hazafelé menet, van egy emelkedő az Óhegy nevű részen, és ott ledundiztam a T5-öt, és amikor az ugyanazon a diszkrét sportkipufogó, és elindul fölfele, és érzed, hogy... Akkor a színusz hullám így lefelé. Hogy azok a pónilovak benne kanosak, akkor a feleségem így ránéz. Azért jó ez. És akkor úgy voltunk vele, hogy akkor Máté menjen a Cube-jával. Vegyen egy fókuszt magának, aztán abba sem vegyen. Te meg azóta nézegeted a check engine, de hát... Ezt addig is nézegettem, szerintem én akartam eladni. De most már nem nézegettem, hiszen 3 hete a szerelőnél van. Egy 6-7 Cube átment a kezünkön,
így eladás szempontjából, és volt egy, amit nagyon szerettünk, mert le volt egy picit csüccsentve, és olyan felnőtt tettek rá egy jó eltével, amikor a Sárvédi ív szélénél van a kerékszél. Most is árulnak egy ilyet. Fú, az de jó néz ki. Nagyon. Lehet, hogy az Automata sok lesz. cube nincs. Ja, az a baj, igen. Láttad? Az a nagy probléma. Néha azért ránézek még a cube-okra, mert ez egy nagyon csodálatos dolog. Nagyon sok a diesel cube-ben, ezen teljesen meglepődtem. Az borzalmas. És hogyha valamit nem kívánna egyetlen egy porcikán sem, az egy dízel kis autó. De ez egy 1.6-os kiváló autó. Igen, volt, lett nem volna. vették meg, igen. Ezért eladtam többért másnak. Viszont én már valódi közkívánatra csapjunk bele mondjuk úgy a műsorunknak az egyik, nem tudom, zászlós hajójába, a nyomi vagy menő. Vannak új jelöltek. Kérdezték, hogy a Totem GT-ről mi a kollektívának a gondolata. Mi? Ez a Restomod ilyen full carbon alfa utánérzés, nagyon porez, de egyébként nem egyértelmű, hogy ez a igaz út. Csikós féle alfának a keres rá. ezt a módja. De ez biztos, hogy benzines? Úgy Restomod? Nem, ennek úgy, hogy egy villanyosítva van. Hülye vagy, hát ezt nagyon dugnám. Ezt nagyon dugnám. Ez. Ja, igen. Hát ez nagyon. De hogy minden full carbon, minden csőmodern, de én is ugyanazt érzem, amit a Bandi arcáról lehet leolvasni, aki videóban nézi. Én nem vagyok Restomod ellenes, sőt, nagyon szeretem, hogyha egy öreg autó elkezd jobban menni, mint mondjuk gyárilag. Én egy kicsit most már így a naturalistább vonalat követem, tehát én a core tuningot szeretem, mint hogyha egy 3-400 lóerőt beleraksz egy ilyen autóba, és már csak a kinézete maradt az, ami volt, és minden más olyan, mint egy új autóban. Tehát amikor így beköltözik egy új műszerfal, egy injektoros, elektromos gázpedálos motor, meg egy őlinc futómű, és már igazából lehet, hogy nem is az a futómű van benne, hanem egy másik autóé, akkor én egy kicsit úgy érzem, hogy elveszett a varázsa a veteránnak. Én vitatkozom ezzel. Én is. Abszolút. Szerintem ez egy másik autó. Szép. Ennyi. Oké. Szóval nem? Nagyon. Én nem, nem azt mondom, hogy megköveznélek érte, hogyha beállítanál egy ilyennel, vagy kitörölném a számot a telefonból, csak nekem nem kéne. Nekem nagyon gyönyörű, nagyon látom benne a csikósféle gyönyörű alfát, és az, hogy ez még úgy megy is, meg nem tudom, hogy mennyire üzembiztosak ezek hosszú távon, de igazából ezeket úgysem használja senki egyébként, csak ezzel mennek. A modern technika az általában jobb. Nem mennek road movie-ra. De nekem nagyon tetszik, úgy, hogy van, de gyönyörű ez az autó szerintem, minden porcikája gyönyörű. És azért van létjogosultság, amire itt érünk ebbe a világba, az Ioniq 6-ok, meg az egyéb undormányok között, és azért, hogy visszanyúlnak ezekhez a formákhoz, azért erről a mai világ tehet szerintem, hogy ezek mindörökké gyönyörűek maradnak. Abban maximálisan egyetértünk, hogy új autók között nincsen szép szerintem már. Tehát azt a régiek között kell keresni, de lehetne újat csinálni, olyat is, ami jól néz neki. Tehát azért vannak jó kinéző új autók. Mondjuk villanyos vonalon az Ioniq 5 szerintem az egy bombaformatáv. Hát az 5, igen. De a Renault 5-től ilyen megvadulok. A Renault az új Panda is adogatja kimondottan, de az új Renault 4 is valamiért ilyen delejezően hat, az ugye lehet, hogy mert Renault-s vagyok lélekben nagyon, Renault 4. De azokat én megláttam, és így... Most azt tettünk a mamának. Igen. Igen, azt láttam, és jó színben minden. Az gyönyörű. Jó konfig. Az gyönyörű. Nagyon szereti a feleségem, és az i3-ast is nagyon szerette, 5 évet i3-asozott, de most ez a Renault, ez új szerelem. És szexi nagyon. De ugye ezeknek a formavilága is azért visszanyúlik. Hát tehát ezt sem nevezhetjük egy új formának. De rohadt jó nyúltak hozzá megint. Persze, tehát ugyanaz, mint az 500-as Fiat, ahhoz is jó nyúltak hozzá. Nekem ezért tetszenek ezek, tehát így dicsőítik a múltat. Nagyon-nagyon tetszik nekem ez a vonal. A Renault 4-es is tetszik, bár az 5-ös szerintem szexibb. A New Beetle? A New Beetle is tetszett nekem. A második. Nekem az első is. Szerintem az első gáz. Nekem az első is tetszett. Figyelj, 1998-at írunk. Igen. Talán. Igen, valami ilyesmi. Bénácska. Nekem nem. Tehát akkor szerintem, most mennyi ez már hány év, az 30 évvel ezelőtt, az nagyon szexi volt.
Szerintem. Tehát akkor. De az újabb, az szebb tényleg. Az új, az A második generáció, meg a harmadik is szerintem szexi, az is jól néz ki, bár az még kicsit nagy lett. De ezek jól néznek ki, bár nagyon csúnyán beleállt, tehát nincs, nem lehet venni, elfogyott. Voltunk egy kereskedésben, csak Cabrio Beetle-t árult az ember. Semmi más. Egyik haverom is így ráállt ezen. Kizárólag. Kicsit. Azt mondtad, hogy feszesre veszed a műsort. Igen, akkor bocsánat. Nissan Murano első generáció, az a nagyon krumpli. Nekem az semmit nem mozgat meg bennem. De nyomi, vagy menő? A semleges teljesen. Nem érdekel. Ugye? Tényleg Cabrio, tényleg volt belőle. Az valami rózsaszínt béreltek a rézmonyóék, mikor kimentek Amerikába, akkor valami rózsaszín Murano Cabrio-t béreltek, igen. Na, az nyomorék. A nyomorék, de a Murano önmagában szerintem olyan semmit nem mozgat meg bennem. Ez nem egy poénforma terv volt? Nagyon más volt, mint a többi, azt nem kevered össze. Amikor új volt, V6-os motor. Akkor sem mozgatott tehát meg nem utálsz minden ilyet azért. Hát nem érdekelnek a fajgyűlölője vagy az SUV-knek. Nem fajgyűlölője, csak nem. Egyszerűen nem látom a relevanciáját, miért kellenek ezek a forgalomba. Meg persze nyilván divat lett, kényelmes beülni, jobban bírja az úthibát. Én ezeket a krumplikat. Stb. De egy ilyen azokra az SUV-k, amik egy RAV4-es méret, meg ezekkel, hogy nincs bajom. Tehát engem azokat érzem, nem zavarnak, csak fölöslegesnek érzem, mikor 2,5 ton egy SUV. Chrysler, az X7, 8-ak, 9-ek, Q mindenfélék, ezek a nagy batárok, ezek annyira feleslegesek szerintem. Egységesen egyetértek. Chrysler PT Cruiser. Menő. Full gáz. A belseje undorító. Több is volt nekem. A váltókarját nagyon szeretem, azt a kis csontgolyót a Chrome Rudon. De hát hogy néz ki? Nekem tetszik. Nekem is tetszik. Belülről undorító, emiatt nem vennék soha, mert azt nem tudnám elviselni. Hát én írtam is. Ennek a csak egy ilyen wannabe retro autó. Nekem tetszett. De miért melyik nem retro autó wannabe? Hát az 500-as Fiat például, mint felhoztuk, azt szerintem megegyezhetünk, meg a New Beetle-nek a második generációja, azt én esztétikailag abszolút teli találatnak, de a PT Cruiser ez egy konkrét autónak a újraálmodás? Nem. Az csak egy ilyen gangster kinézetet akar. Hangulatot. De igazából egy elsőkerekes gáz. Hangulatot, és utána volt belőle egyen nagyobb, hogy nem HHR. Láttam egyet. De az elme baj a HHR. Hoztam valakinek. A tanál csak egy súlyosabban. A Prowler. Az igazi kreténség. Az adom jó. A Prowlerben az nagyon tetszett nekem, abban a narancssárga. Volt egy autókereskedő, akinek volt, és az megjelent időnként a vámhivatalnál vele. Hát látványos volt. Nem tudom, ez milyen, de nekem tetszett az is. Hát nem fogom elvásárolni előled. És biztos, hogy nem, mert nem fogok venni. Előlem nem veszed meg, de nekem tetszett a formája. És az utolsó tételünk, Honda Prelude, 5. generáció, a rombuszlámpás. A legújabb? Hát nem most van új, de az előtti utolsó. Az előtti utolsó rombuszlámpa, várjál most, ez melyik? Aminek a hátulja még jól néz ki, az eleje meg nem. Várjál, most rágooglizom meg. Keverem, volt egy gömbölyű, és akkor utána lett belőle egy szögletes. 5. generáció. Akkor te tudod, hogy ez milyen? Én azt hiszem, hogy tudom. És gáz? Hát a hátulja nem. Az eleje azt szerintem csúnya nagyon. És emiatt nem kér. De hogyha látok ilyet az utcán, akkor én csettintek rá, mert nekem tetszenek az arányai. Csak kíváncsi vagyok, hogy azért van, mert perverz vagyok, vagy azért van, mert van benne egy kis dög. Erre tetszik gondolni? Arra tetszek gondolni. Muti egyet. Ez. Azaz. Nekem ez rendben van. Nekem az eleje nem tetszik. A korosztályában nem volt rossz a design. Én a Prelude-öt mindig egy ilyen kicsit így, még mindig visszajelünk a Csikóshoz, akkora legenda az ember. A Prelude az ilyen bulvár GT, vagy hogy hívják ezt a kategóriát, hogy igazából nem megy jól, csak jól néz ki. Úgy néz ki, mintha tudna menni. Igen. Volt ebből talán 2-2. Érdektelen motorok. Ilyen amerikai piacokon, vagy valami ilyesmit. Itt nálunk ugye a 2 liter volt, ami... Tudom, a 2.2 ez volt egy automata váltó. 4 sebességgel talán, nem? Az amerikaiakat létezik ebből Typer? Nem rémlik.
maximum JDM. Nem, hát ugye az Integra, az volt a éles fegyver. De hát arra mindenki tudja, hogy abból a Type-R az császár. Na, hát, de ott van a jó autó, mindenki ilyen prelüdökkel van. VD volt. Az eleje. De legalább megy. Erre emlékeztem én a Az Integrának? Az nagyon csúnya. Az sose láttam 185 ló csúnyának, de 2-2. De érdekes. lehet, hogy azért annyira szeretem. Lehet. Igen. Az Integra az zseni. Az elhiszem, hogy jó. Az brutál. Nekem is későn adatott meg, hogy bele tudjak ülni, de az nagyon meggyőző. Egy igazi büdös paraszt. Tehát az a nyers, nagyon akar forogni, nagyon akar menni, látszik, hogy arra csinálták, hangos, nincs benne hangszigetelés. Úrva jó. Kaptunk kölcsön egy ilyet tesztre, akkor azt csináltuk a Borsával, hogy elmentünk a ringig, lopakodóban. Tehát, hogy ne kapjunk semmilyen benyomást az autóról, hanem ez a 2000 környékén így ellopakodtunk a ringig, és akkor jó, 2-es, kurultunk így 2000-nél, és akkor na frutizzul le, és nézzük meg, hogy mit csinál, és hangosan felröhögtünk az első gáznál. Tehát amikor azt így elkezdett forgatni, és így megjön a hangja, megjön az ereje, elkezd rendesen élni, tehát azt érzed, hogy él a gép. És úgy 2-3, és röhögtünk hangosan a Borsával, és sajnáltuk, hogy megkapcsoltuk be akkor a kamerát, de annyira jó volt az első érzés azzal kapcsolatban. És utána mentünk, ugye Type-R ilyen teszt volt, és volt a White Edition Type-R utána, az FN2, meg volt utána a 2017-től gyártott Type-R, és mindegyiken azt érezted, hogy igen, jobb lett, de mindig egy picit finomabb lett, és kezdett ilyen úriember autó lenni, és az utolsó Type-R az már ilyen nagyon úriember volt, és úgy nem azt kaptad, amit az Integrától kaptál, hogy megkaptad a telepi hülye gyerek érzést, csak gyáriban megcsinálva. Minden elpuhult. Igen. Az M3 és minden utána. Olyan kicsit finom, olyan szofisztikáltabb lett, és gyorsabb lett, igen. de az Gyorsabb lett, erősebb lett, de az élményt a Type-R-ben kaptam meg az Integrában. Hát ezek a Hondák ezt nagyon tudják ezt, ugye, hogy a lóerő az sok, a nyomaték meg 2, de mégis ez... 2-vel kevesebb, mint a lóerő. Így van. Tehát amikor a lóerő több, mint a nyomaték, azért az nagyon más hangulat, mint amikor ez fordítva van. De én is nagyon szeretem. Ilyen blogbejegyzésben valaki beírta hogy egy kommentnek, hogy milyen motor az, ahol a nyomaték az kevesebb, mint a lóerő. És akkor aláírtam még egy versenymotor. De egyébként tényleg a Type-R is az attól jó, hogy van rajta egy kipufogó, és megkapod mellé azt a hangélményt, de semmi, egy rohadt kipufogó, és mindenki azt mondta egyébként, aki hallotta kívülről menni, hogy Camringen mentem vele, hogy úristen, de jól szól az autó, és azért jó vele menni, és azért jó nézni, mert annyira jó hang. Amióta vannak villanyautók, megtudtuk, hogy milyen rohadt fontos az, hogy jó hangja legyen egy autó. Hogyne. Hát már attól jó tud lenni egy autó. Nem is kell semmi csak más az. egyébként. Így van. Igen. Hát ugye basszus, a Subaru VRX ST-it ez adta el, hogy... Ott van más is, de nyilván kellett hozzá egy olyan rally karrier. Mindenki mondta, hogy igen, az Evo azért jobb, de hogy szól, és akkor hang. De figyelj, 400-as bandit, az is igazából nem egy erős motor, de olyan hangja van, hogy megőrülsz. Mennyit forog az 19-et, valami nem, az a 250-es, amire te gondolsz, a 400-as. A 400-asnak van egy olyan specialitása, hogy a japánok már ezt az ilyen egyengyártási simogatást, ezt megcsinálták már akkor, és én úgy tudom, hogy a 400-as bandit motor 1002-esíthető. Ezt egy nagyon nagy Suzuki mágus mondta, hogy bár nem csinálta meg, de fejben végigjátszotta, és azt mondta, hogy arra a forgattyús házra szerinte rá lehet pakolni a teljes 1002-est. Ami mekkora sleeper, hogy a forgalomban van egy 400-asod. Meg az egész motor pici. De hogy mindene papíron, de ott van az 1002-es hengásor mindennel. Hogy csillog a szeme. Meg kéne csinálni, nem? Én már ebből kiárazódtam. Én mással játszom, de arról nem beszélhetek nyilvánosság előtt. Viszont már jó, hogy szoboztad az M-ringet, ahol te hatalmasat autóztál. Tehát pont ez a 3 jó madár, aki itt körülöttem van, voltak közösen pályaautózni, ahol eleve
Ti azt írtátok, hogy szopóroller egy pumpapályán, vagy valami ilyesmivel konferáltátok te írtad azt? Én voltam, mert nekem a legfájdalmasabb része, azt hittem, mielőtt odaértem. Kezdjük messzebbről. Igen, a legfájdalmasabb része az a felkészülés volt. Ugyanis a sztori az úgy kezdődött, azt hiszem, hogy én megláttam. Én feliratkoztam valamikor évekkel ezelőtt egy valamilyen weblistára, hogy ha majd lesz pályanap, esetleg ezen a új versenypályán, amit megépítettek már ki tudja hány éve, és már MotoGP is volt, meg minden. Hogyha lesz egyszer pályanap, akkor csak meg kéne ezt nézni, hogyha itt van egy versenypálya a közelben. Balatonpark Circuitről van szó. Hát egy délelőttön, valamikor június környékén, nem tudom, május vége, június elején megérkezett az a levél, amiért én feliratkoztam erre a listára, és közölték, hogy hát lesz pályanap júliusban. Úgyhogy én azonnal értesítettem a tettes társakat itt, akik jelen vannak. Berángatott bennünket. Igen, és hát néhány perccel később be voltunk regisztrálva mind a sportos csoportba, a kopasz javaslatára. Biztos bénák lesznek majd a túra osztályban, és majd a sportos az lesz a jó nekünk. Tehát a túraautó világbajnokság is a bénáknak szól, ha jól értem? Voltunk már pályanapokon úgy, vagy versenypályán úgy, hogy Mareával Porsékat autóztunk körbe. Sokszor van az úgy, hogy tényleg ilyen nagyon amatőr hangulata van a túrás csoportoknak. Úgyhogy egyetértettünk, jó, oké. Néhány nappal később én megnéztem a pályarajzot. Mert milyen nem tettük meg? Előtte nem tettük meg, hát gyorsan kellett ott cselekedni, hogy legyen helyünk, mert én attól tartottam, hogy el fog fogyni az összes hely, hiszen jó időpont, jó helyszín, minden. És konstatáltam, hogy itt akkora fékre lesz szükség, amekkora a világon nincsen szerintem ezen a pályán. És akkor végig gondoltam, végigpörgettem az utolsó pályanapon, amin voltam a haverom BMW-vel, a Kakucsringen, és ott is azért az nem egy intenzív pálya, hogy úgy mondjuk, se a... 2-3. Igen, 2-3, nincsenek nagy féktávok, de ott is azért a fék elmelegedett meg az Euroringen is. Nekem ugyanis a 0-2-esnek azért nagyon-nagyon gyenge, egy 240-es hűtés nélküli tárcsája van elől. Nem mondom, jó, akkor eljött az a pillanat, amit már régóta halogattam, hogy akkor kerüljön egy nagyobb fék előre a BMW-re, és akkor már mindenem megvolt hozzá, igazából féknyereg, régi tervek alapján haladtam, már csináltam ilyet 21 néhány évvel ezelőtt 0-2-esre, és akkor rajta voltam úgyis a listámon, hogy akkor megcsinálom. Elkezdtem vásárolgatni hozzá a cuccokat, mint féktárcsát, fékbetétet, amiből újat vesz az ember. Nekiálltam a féknyeregnek, és a 6 légtelenítőből az elsőt, az könnyen kijött a felújításnál, a 6. beletörött. Ez volt az első finom jelzés, hogy ott azért baj lesz. Aki messzedett ki féknyeregből betörött légtelenítőt, azt tudja, hogy ezzel 1-2 estét el lehet tölteni, amíg az ember azt onnan kiszobrászkodja. Jó, azon túl voltam, menetmetsző, mindent megjavítottam. Elvittem a féknyergeket már a homokfújásnál, és ezért nagyon nehezen lehetett összehozni, hogy akkor időpont, és igazából rettenetesen utálom ezt, és mindig megpróbálom elkerülni, hogy valamit időre kelljen megcsinálni, mert az nekem tönkreteszi az élvezetet, hogyha nyomás alá kerülök. Nem tudok elbabázgatni úgy, hogy azért azok a légtelenítők is jobbak lennének sárga horgonnyal, akkor elviszem még ide, meg amolyan. Igen, tehát így nem tudom azt a élvezeti szintet kihozni az építésből, amit szeretek, de hát itt muszáj volt cselekedni, és a csomag a fékhez, a fékbetétet, meg a féktárcsát, az úgy jött meg, pont nem voltam otthon már, az is egy következő jel volt, hogy a egyik futár hozta a féktárcsát, a másik a fékbetétet, pedig egy csomag volt, és akkor nem lehetett átvenni, mert akkor ki kellett fizetni az egyiket, és akkor a másik még nem volt ott. Az is egy ilyen logisztikai szörnyűség volt. Ez tovább ment ez az örvény, ami itt keletkezett igazából mellettem a féképítés közben. Nagyjából 1,5 héttel a esemény előtt eljutottam odáig, hogy felpróbáltam a féknyerget a gólyalábra, és hát akkor konstatáltam azt, hogy nem fog felmenni az a felni, amivel én megyek. Amivel én pályanapozni szoktam, tehát a 13-as kerék az erre a féknyeregre konkrétan nem fér fel. Összekerestem a garázsban mind az 5 vagy 6 felniszettet, amin volt 13-asba, végig próbálgattam, hát
Egyik se, nyilván. Ilyenkor előkerül a flex, és akkor lecsapod a nyerek szélét? Hát az volt a szerencsém, hogy akadt még egy 15-ös felniszett is a garázsban, amit régen bekészítettem. Nyilván nem volt felújítva, tehát egy ilyen kicsit ilyen hámlólakos cucc volt, amit én utálok, de ugye ekkor már benne Antik. vagy. Hát ez igazából az ilyen lelakott, én inkább azt mondanám. Fotókon nem látszik. Fotókon nem látszik, de nekem nagyon bántotta a szememet, tehát már eleve akkor belekényszerülök a 15-ös felnibe. 15-ös felnit felpróbáltam, jó, nem szeretem a 15-ös felnit, rájöttem már ezen az öreg autón, mert szerintem nem illik hozzá, de jó, akkor muszáj lesz ezzel menni. Volt egy bekészített gumigarnitúrám is hozzá, 4 garnitúra. Fú, munka előtt gyorsan Ez elmegy. egy garnitúra 4 darab. Egy garnitúra, Oké. 4 darab. Egy idős Mikulással. Tessék? Egy idős Mikulással. A gumi. Ne, jó, ti tudjátok, hogy én nem veszek új gumit soha, de ezek Azért kérdeztem. alig 10 évesek lehettek. Tehát új. Hamvas. Igen. Elmegyek a gumishoz, felszereltetem, az egyiknek ki van csípve nyilván az oldala. Akkor a gumisnál fejvakarás, oké, van ilyened? Van, oké, akkor valamit rakjuk föl rá, akkor megint akkor még 2 másik gumit vettem hozzá, már napokra voltunk a végén, és akkor pár nappal előtte, megvolt a felniszet, megvolt a gumi, féknyergek felújítva, a légtelenítő benne, felmegy rá, és akkor raknám be a fékbetétet, és látom, hogy a kis pöckök, amik helyén tartják a fékbetétet, ez 2 ilyen csap van keresztbe a féknyerekbe, azok rövidek. Hát nyilván az nem a hűtött tárcsához való, hiába rendeltem ahhoz, mit tetszek? Bemegyek a webshopba, berendelem mind az 5-öt, ami létezik ebből a féknyerekhez, ebből a pálcikákból, másnap elhozom őket a boltba, 2 nap van még hátra a pályanapig, mindegyik rövid. Ekkor írtam nektek azt, hogy hát nekem még ma este hegesztenem kell, és akkor 2 pálcából összehegezgettem mind a 4-et, és pontosan az történt, amiért én utálom ezeket a helyzeteket, hogy előző este még ott állok, hogy nem tudom, hogy hogyan fog összeállni a dolog, de összeállt végül, aztán elmentem még este próbakörre, fékbetét be, fékbetét ki, dugatjuk a tárgyárat, minden, jól van. Akkor este 9-kor becsuktam a garázsajtót, akkor mehetünk holnap a pályára. És akkor itt átadom nektek a szót, hogy Porsche-s szemszögből milyen lehetett ez a Balaton Park Circuit-es pályanap. Az a lényeg, hogy ez egy olyan pálya, mint a Bandi is mondott, hogy nagy gáz, nagy fék, és igazából, amit szeretünk az a versenypályán menésben, hogy trükkös, össze kell rakni az íveket, lehet, hogy el kell kórnod egy ívet teljesen, azért, hogy a következő 3-on jól gyere ki, és akkor ott elkezded sakkozni, hogy kezded megismerni a pályát, kezdesz rájönni, hogy hol van hogy merre kéne menni, és akkor úgy szépen lassan rakod össze, és akkor szépen itt csalod fel a tempót, de itt ezt nem tudtuk megcsinálni, mert teligáz, és ilyen 200 körüli tempóról, nem is nagyon néztem a műszert, egy rohadt nagy fék, és elfordulsz a sikánba. És a sikánon abban nincs művészet, az ilyen túl kell lenni rajta, szar, rohadtul le kell föllassítani, vagy 50-re, nem tudom, kb. 60-ra. Elfordítod, ott megbillen a kocsi a kerékvetőn, és akkor megint állsz a gázon a következő éles fordulóig, megint nagyon kell fékezni, és a célegyenes utáni jobb kanyar volt az érdekes, mert utána abból még jött 3 bal, és abban volt trükk. De ennyi volt az összes. De az a leggennyesebb kanyar szerintem az egész pályán, legalábbis nekem így néhány menés után úgy tűnt, én azt rettenetesen utáltam. De tényleg ez van, hogy 4 komoly féktáv van a pályán, mert 4 komolyabb egyenes végén vagy egy visszafordító, vagy egy sikán következik. Tehát a középsőben van 3-4 kanyar egybefűzve, ami úgy azt mondom, hogy ez egy élvezetes rész, de egyébként csak az autódat gyilkolod. Igen, de nagyon. De a rohadtul, de a végén már nem is fékeztem nagyot. Tehát nyilván az első pár kör az megnéztem 1-2 belső videót a YouTube-on, hogy mégis merre van az előre, mi fog következni, és hogy ne ott teljesen vakon menjél, és hát az első pár kört így megvolt, és akkor az ember elkezdte hegyezni a féktávokat, hogy egyre később, és aztán és megszólalt a fék, így elkezdett morogni, és akkor eldöntöttem, hogy akkor mostantól nem hegyezünk féktávot,
mert nem azért nem kell lerúgni az első napon a 4 féket róla, és ha már nem hegyezed a féktávot, és már nem feszíted, akkor meg már minek mentél? Ugye a BPC az szerintem egy szarpálya. Hát abból a szempontból... Kimondtad. Nem szabadott volna? De. Az adásunk egyre újabb barátokat szerzünk itt a podcaston. Ott ugye az volt, hogy ezt a pályát megépítették, és amikor elkészült, akkor mondták azt róla, akik oda kilátogattak erős autóval, hogy hát itt ilyen 400-500 lóerőtől kezdődik. És akkor ez egy ilyen elcseszett ilyen klubsport pályának indult, viszont aztán különböző okok miatt oda vitték a Superbike és a MotoGP futamot. Politikai háttere van, hogy miért nem készült el a Hajdunánás, miért nem lehetett a Hungaroringre, mert akkor egy másik cég nem tudja a promóciós jogokból beszedni a... Ezek perképes állítások. És motorversenyre jó az a pálya? Na és hogy nem. Szerintem nem. Viszont, és nem is volt alkalmas rá, és akkor utána belelocsoltak, nem tudom én, 8 milliárdot arra, hogy tehát hogy az FIM-nek az egyes szintű dologára, ami a MotoGP, meg az FIM 2-esre megfeleljen, átépítették úgy, viszont ahhoz meg kellett lassítani a nagy egyeneseket. Ezért beletettek sikánokat, meglassították ott, ami azt jelenti, hogy rohadt nagy féktávokat tettek bele, és az amúgyi stop and go pályából csináltak egy rossz ritmusú stop and go pályát, ami ráadásul Superbike és GP-re is, hát nem az igaz, és akkor ebből ment itt a kommunikáció, hogy de hát a versenyzők hogy dicsérték, hát a versenyzők dicsérik mindig, amikor forog a kamera, mert nekik az a dolguk, hogy jelenleg a magyar nők legendásan szépek, és milyen jó volt ez a pálya, és really enjoy the race, I try to overtake it, thank you for the team, I'm really happy, és we will hope, we'll celebrate Sunday, nem tudom, és akkor ezt így lemondják ott a hülye spanyol meg olasz akcentusukkal, de hát, hogyha megnézted a bármelyik ottani futamot, GP-t vagy Superbike-ot tavaly meg idén, a szezon legrosszabb futamja volt, mert nincsenek jó előzési pontok, nincs folyatás, nem váltják el a 4-est, és nem olyan, hogy miért lett ilyen ez a pálya, az egy jó kérdés. Miért nem lehet azt mondani a pályatervezőnek, hogy haver, csinálj nekem egy olyan pályát, mint Phillip Island. De ennyi pénzből jót lehetne csinálni, mert ugyanannyi pénzből lehet jót csinálni. Ezt akartam mondani, hogy egyébként döbbenetes erőforrásokat öntöttek bele ebbe, tehát a kiszolgáló épület fantasztikus, a kiszolgáló személyzet, ami pályanapon nekem teljesen meglepő volt. Nagyon aranyosak voltak, kedvesek voltak, tényleg. Udvariasak voltak, tehát igen. Egész millió az nagyon kellemes volt ilyen szempontból. Igen, mindenki nagyon normális volt, aki úgymond személyzet volt. Igen, mondjuk eléggé úri volt a közönség is, tehát én megdöbbentem. Ti ott voltatok, hát mi más lett volna? Hát kicsit kilógtam, úgy érzem. Mi közönség kedvenc annyi GT, 3-as Porsche, meg MS BMW, tehát igazából 80% Porsche volt, a maradék az AMG meg MS BMW. Nagyon hegyes kocsik voltak, nagyon. Volt egy-két ilyen olcsóbb versenyautó, volt drágább versenyautó, tehát versenyautókkal is jöttek emberek, de a milliárdos volt az autópark. Igen. De az is sokat elárul a pályáról, hogy még nekik is hűteni kell. Igen. Ugye én megszoktam a Porsche-nál, az én Kajmánomnál, hogy egy nagyon kicsit kitér a mutató a 80-tól, amikor pályán vagyok, és akkor az úgy marad, mármint nem, hanem versenypályán. Tavaly is az Euroringen, amikor mentem egész nap vele, akkor kicsit kimozdul és kész. Itt már elkezdett menni a mutató fölfelé, mert üveghangból üveghangba mész két sikán között, és borzasztó, nem élvezi az ember. Hát még úgy se élveztem volna, hogyha nem ül mellettem a nepper, de így, hogy ott volt. Nem tudom, valaki mente már úgy, hogy mellette ül a nepper, legalábbis aki nem tud vezetni. Annak mindenképp javaslom, mert óriási a műsor. Hogy végig baszogat. Instruktornak kéne menni. Nagyon jó. Kimész a szélére, kicsit jobban, fékez, igen, gáz. De jó hangja van ennek a szarnak. Ez megy végig. Hát de bazd meg, mondom, menj ki a szélére. Kívül mi az Isten, az rázókő mellől elkezdjük a balkanyart, és
tizedszeresen megy ki, hanem valahol olyan fél távtól egy picit jobban belógva elkezdi elbaszni a kanyar, de az összeset. Igen, egyszer dicsért meg közben. Nem, tehát egyébként a Máté udvarias, tehát ő a pálya nyomvonalát, az ideális ívet nem akarja zavarni, többször rövid időre keresztezi. De egyáltalán nem zavarja, ne kopjon az aszfalt, az összes hülye ott jár, csak kopik az aszfalt. Igen, az ívenmerés, ez túl sok stressz, ez nem túl jó móka. Jobb a drift egyébként mindenképpen. De így, hogy nem egyébként a legvégén, amikor már 25 perc volt egy menet, és az utolsó mondjuk 2-3 körben megszámoltam, volt 3 olyan kanyarja, ami nem volt nagyon elkurva, csak kicsit. Igen, és ez közben közlés dicséretként, hogy ezt a kanyart nem basztad el nagyon. De az egyébként tényleg félelmetes, hogy be van oltva. Az ellen, hogy meghallja, mit mondok, és nem tudja, és én mondtam is, hogy ennek hiába mondod. Közöltem be. De ez egy jó moment egyébként, mert amikor 10 év először beültél mellé, még amikor drift tanonc voltam, ugyanez volt a műsor. Úgyhogy lehet, hogy 10 év múlva már egész jó éveket fogok venni. Gyakorlás. Ugye meglátjuk. A BPC-nek az építetője egy motorsport legenda. De azért nem mondom, hogy tulajdonossal, mert ott azért vannak rossz indulatú sejtések, de az építetője ugye a Hanoch Nissani nevű izraeli-kanadai magyar érdekeltségű üzletember. Neki állítólag a beceneve a paddockban az a Sterling Mossad. Legalábbis ezt hallottam. Ő volt az, aki 38 évesen döntött el, hogy neki van perspektívája az autósportban, tehát nulláról, mint mondjuk a Máté. És 42 évesen be is ülhetett 2005-ben a Hungaroringen pont egy Minardi tesztre, és úgy vonult be a Forma 1 történetben, mint a minden idők legrosszabb pilótája. És utána egyébként a fia... Hát 4 év után azért... Egyébként meredek fejlődési görbe ellen, mindegy. És utána neki a fia, a Roy Nissani volt az, akit úgy elkezdett építeni, majd az, és akkor állítólag azért kezdett el épülni ez a pálya. És egy nagyon hosszú utat járt, de ez már nem tudom, olyan 2008 környéken elkezdték ott a munkálatokat, akkor volt arról szó, hogy Magyarországon nem tudom, le akarják csukni, nem akarják lecsukni, megegyezés, nem tudom micsoda, és ez egy hosszú ilyen hullámvasút volt, mire ott történtek dolgok, és lehetett oda VB-t vinni. Csak is színes. De egyébként visszatérve erre, hogy instruktorkodtam ott neked meg Duman. Én azt hittem, hogy neked van egy olyan célod, hogy esetleg gyorsan menni a pályán. De hogyha nem ez a cél, akkor legközelebb csöndben maradok. Kizárólag az a célom, hogy ott valamennyire jól érezzem magam. Bár az Euroringen már úgy kb. Körbe találtam, de hát ott 80 kört mentem, nem az volt, hogy volt 2 etap, amire így beneveztem. Mondjuk a másodikat itt eladtam fillérekért, csak ne kelljen fölmenni erre a szarpályára. Ő is kimondta hangosabban. Neked volt igazad egyébként. Igen. Lehet, hogy így kisebb volt a veszteség. Igen. És visszatetted aztán a féket a kocsidra, vagy most ott van furcsa fékkel 15-ös felnén? Ott van 15-ös felnén, vannak már tervek, de még a motort egy kicsit diagnosztizálom, mert ott is vannak kicsi furcsaságok a pályánap óta. Ne, az érdekel még, hogy a féket bírta-e? Hogy te mennyire hegyezted a féktávot? Hát nézd, a fékem az úgy bírta, hogy 2 kör után már megjött a green fade jelenség, amikor először felmelegszik a fékbetét, és kiég belőle az, aminek ki kell égnie. Utána tudtam menni egy 2-3 kört, és aztán már rendesen elmelegedett, és onnantól azt játszottam, vagy nem, hát nagyjából azt tudtam csinálni, hogy egy hűtőkör és egy gyors kör. Hát így tudtam váltogatva menni, de a motor is ugyanígy melegedett, meg a fék is, tehát így egész. Hát igazából a fék jó lett. Csak így nincs értelme. De nem volt élvezetes. Én eleve nagyon más ligájú autók voltak ott körülöttem. Az is egy kicsit szerencsétlenül jött ki, hogy azért a GT3 RS az nem egészen egy tempót megy velem a célegyenes végén. Te mondtál, én 160-at mentem. Persze kikerül, csak ez is azért levon egy kicsit az élvezeti faktorból. Tehát a legjobb, amikor veled hasonlókkal mész együtt igazából, nem? Egyszer majdnem egyesültünk az egyik BMW
velünk ki elment mellettünk. Hát az izgalmas volt. Igen, néhányan nagyon keményre vették, és nem mindig onnan jöttek, ahonnan számítottál rá. Hogy úgy mondjam. Igen, volt egy-két hülye, volt egy GT3 RS, egy fickó, aki ott próbált meg egy sikán előtt beszúrni valakinek, hogy nem is értettem, hogy mi volt ott az elképzelés. A többség egyébként rendben volt. De igen, ezt az egy ilyen jelenetet láttuk, de egyébként mindenki vigyázott mindenkire. Ilyenkor autóval hogy illik előzni? Ugye motornáltak egyszerű, bemész tívbelsőre, befér az első kerék, ott ő kinyitja, te elmész és kész. És hát amíg nagyon látod, hogy megvan a helyed. Tehát itt nem kezded el beszúrni féktávon, mert lehet másiknak ott van egy 100 000 eurós autója, vagy 200. Tehát itt azért, amikor tutira megvagy, meg itt senki nem kezd el nagyon racsingolni, meg hát én meg nézem a tükröt folyamatosan. Tehát, hogyha látom, hogy valaki nagyon érkezik, azt fogod látni, mert a tükörben megjelenik néhány kanyarral előtte már, egyenesben látod, hogy érkezik, a következőben megint közelebb van, és akkor leindexelek. És akkor és elengeded? Persze, eldobom az ívet. Én nem megyek az ívről, de alapvetően annak kéne lenni a szabálynak, hogy aki hátulról jön, az azért jobban látja, hogy ki van előtte. Igen, de azért, ha van rá lehetőség, akkor lehúzódok és indexelek, igen, hogy merre fogok menni. Így van. Tehát, hogy ne kelljen neki gondolkodni, most elfér, nem fér el, hanem ha indexelsz, akkor mutatod, hogy fogsz neki helyet hagyni. Tehát, mint van egy ilyen baltörés, ahol egyébként bemennél balra a kerékvetőre, és ott így átlőni, de ha indexelsz jobbra, akkor tudja, hogy ő átlőhet ott a kerékvetőn, mert adtál neki helyet. Tehát ezt így illik. A Nordschleife-én meg a Crest kell betartani, csak balról lehet előzni, mint az autópályán. Ott azt kell betartani. Be is tartják egyébként. De egy ilyen pályánap úgyse csak az autózástól jó, hanem inkább persze, a bandázástól, így, hogy ez különösen emlékezetes ez a nap nekem, hogy egész nap kaptam az ívet. Majd, amikor beültem volna a bandi mellé utasnak, az is nagyon csodálatos élmény volt. Ő meg úgy kritizált, hogy milyen béna utas vagy, hát hova kapaszkod? Nem, az még előtte volt, amikor a súly-lóerő arányról beszélgettünk ott a Ákossal, a Neppernek a fiával, így hárman a bandiban, és akkor a bandi nézett, hogy én nézzél már rá, mekkora bele van, már nekem. Ott megkaptam, hogy dagat vagyok, de az Ákos nagyon kedves, ő próbálta menteni a helyzetet, és próbált valami kedveset mondani. És csak mondta, a csontjaid erősek, vagy legalább ronda is? Nem, azt mondta, hogy de a súlypont legalább lejjebb lesz. Mármint ahhoz képest, hogy ő ül be. Egy egész nap balfasznak volt a nőt, ledagadtaztak, és még alacsony. Ezért fizettem egy csomó pénzt. De jó lehetett. De tényleg a bandázás az sokat hozzá. Tehát, hogyha nincs autózás, akkor is jó bandázás, mert például volt ott már akinek. Akit nem azért megyek, hogy ne legyen. De hát én a garázsba is azért megyek le. De tényleg volt ott olyan, akivel találkoztunk, és csak bandázni jött ki. És neki is jó volt. Tudom, engem is hívtatok, de sajnos arra hétvégre már volt programom. Hát mindig hívunk, és sose jössz. Hát egy nappal előtte, vagy nem tudom, ilyen nagyon feszes határidővel szóltatok, és jelezted, hogy mellé úgy sem lehet beülni. De az is egy hívás végül is. Mellé beülhettél volna. Hát jó, de az akinek öröm. Nepper ahhoz is meghozta a kedvem. Nem lehet röhögni. Nepperűzés. Végre röhögtük azt a 25 percet végül is. Tehát... Hát jó volt, szerintem arra jó munka. Jó, hogy nem körre volt számolva, a 30 perc is meg lett volna. Na, nepperűzés. Bandi, te kértél tőlem nepperűzést, kérlek, mondd el a kérdést. Furcsa, hogy nem tőled kér. 3 adással ezelőtt coming out-oltam a Veszpával, amit azóta használok, és 1000 kilométernél is többet már megtettem vele. Szeretnél valamit, amiben heterónak tűnsz? Hát egyrészt mindenkitől kapom az ívet, de ez engem nem érdekel különösebben. De mégis eladod. Lepereg rólad, karcol, de nem sebez meg, de azért eladod és veszel mást. Jó. Ez egy tényező, valóban. Lehet valami mély búzisabbat vesz. Egyik haverom átküldte a mintapéldányát annak, amit te mondtál. Mósisak, bosszöltöny, mokaszin és egyenes háttal a Veszpán. Tehát ezt egyből megkaptam, amint mondtam neki, hogy Veszpát vettem. És nekem a piros tetszik legjobban. Az enyém ezüst, de nem ez a bajom vele.
A jármű műszakilag kifogástalan lett most már nagyjából, tehát úgy nagyjából mindent rendbe raktam. Alapvetően jó erőben van, jó a súlylóerő arány, mozdul, de nehéz, rohadt nehéz. Én nem gondoltam volna, hogy ez ennyire tényleg komolyan Gran Turismónak gondolták. Tehát egy túramotor lényegében az én felfogásomban. Hány kiló egy ilyen? 150 kiló. Mi? 150 kiló Vespa GTS, és így is mozog. Ez melyik? 300-as vagy a 250-es? 300-as már GTS néven volt. Ez is GTS. Ez is GTS? De 250-es. Hát az én motorom is ugyanilyen nehéz, és azt nem érzem annak. Hát, az más. Picit más a súlylóerő arány. Nem a menéssel van baj, mert jól megindul. Kanyarodni nem szeret. Tehát úgy futómű sincs döntögetni nagyon, nagyon izomból kell. Futómű, figyelj, robogóhoz képest tök jó. Hosszabb hátsó gátló, hogy megorvosítsd, és direktebben mozogjon. Tologatni is utálom. Okay, az van, hogy ez a súly, meg kimértem centiméterre, miután először bementem vele dolgozni, mondom, basszus, ez nem férek el sehol, mi van? És akkor látom, hogy 6 centivel szélesebb a tükör, mint a jogon, ami hát kevésnek tűnik, de valójában... Forgalomban már nem, mikor autó között mész, akkor már nem. Nem lavírozol vele olyan könnyedén, mint egy robogóval. Tehát baromi nehéz nálam a feladvány, mert sűrű városi forgalomba is a legszűkebb helyen szeretek elférni, viszont ki is megyek a városból, ott meg kell tudnia egy ilyen 100 körüli tempót. Azt igazából jól tudja. Tehát a legszívesebben, amikor Gödöllőre mentem hozzád, azt nagyon élveztem, mert tényleg ilyen túrázós jelleggel, országúton, meg ilyen 70-es zónákban ott van elemében ez a motor, de nekem egy kicsit nagy és nehéz, ezért könnyebbre váltanék. Jó, mondom gyorsan, jegyzetelj. Benelli Velvet 250, alig nagyobb, mint egy 50-es, nem szexi, nem retro, viszont kb. A legkisebb testű 250-es egész jó áron van, hogyha adnak el rendszámosat. Ez azért nem szép. Nem, ez valóban. Gilera Nexus 300. Mi az, hogy nem szép? Furcsán ülsz rajta, de... A Nexus 300 az gyönyörű szerintem robogós szemmel, de nagy. Az egy kanapé. Az 500-as az nagyobb, a 300 szerintem egy nagyon jó arány, nekem az nem tetszik, hogy ülök rajta, meg pici az ülés alatt a tároló, de fontold meg. Megint a nem szép kategória, viszont kb. Tökéletesen megfelel a leírásodnak, Piaggio Carnaby 300. Sajnos a külsejére nehéz kimagyarázni, azzal nem fognak homoszexuálisnak hívni, azt garantálom. Carnaby? Azt nem ismerem. De nézd meg, mert annak a paraméterei megfelelnek annak, amit te kérsz. Liberty 200-as. Fú, nagy kerék nem kéne. Igen, sajnos az nagyon csajos. Nagyon csajos a Liberty 200, kerék, viszont az nagyon karcsú. Illetve egyáltalán nem felel meg a leírásaidnak, viszont szerintem a legkívánatosabb ilyen 250-es robogó a Honda Helix. A lowrider, a pitonság. Az rohadt széles, nem erős. Tehát az egy veterán. De mekkora tanár vagy az vele. Nagyon, az oké. Ennyi volt. Ezt elfogadom. Az nagyon ott van. Figyelj, ez stílus. Nekem, értem. Olyan kultusza van Amerikában. Ezt értem, ezt a kultusz. Igen. Az nagyon adja. Én elmondom, hogy én mikre látom, hogy kanapé. Várj, azt nem beszéltük meg, hogy mennyi a pénz. Ja, azt elfejtettem beleírni egyébként. Igazából alá szeretnék menni, mert az is egy kicsit zavar. Hát ez ilyen 6-700-800 körül mozognak ezek a Veszpák, így a régi évjáratok, és nekem ez kicsit drága olyan szempontból, hogy túlértékes tárgy ahhoz, hogy én csak szaladgáljak. Nem szeretsz ennyi pénzt beletenni motorba. Igen. Meg igazából a kockázat is, tehát hogyha itt valami elfossa magát, minden van, hál' Istennek a Piaggiohoz, azt imádom, hogy mindent lehet kapni hozzá, de azért az a 4 ütemű blokk, hogyha megkotlik, arra lehet költeni rendesen. Én egyébként azokon gondolkodtam, csak egy kicsit bizonytalanul, nem tudom, hogyha egy-egy szót mondasz rájuk, hogy Runner VXR 180. Az FXR-re gondolsz, a kétütemű. Nem, a kétütemű nem kéne. A VXR, de az 200-as. Igen, vagy a 200 vagy. Hát, nem vagyok benne biztos, abból volt 4 ütemű 180-as. 200-as volt, igen. 200-as? Szerintem nyugodtan. Igen? Az egy nagyon jó Piaggio blokk, szerintem egy vagány formában. Az a forma, az vagány. Derby GP1 250. Nem mernék. Nem tudom az is miért. Piaggio blokk. Ugyanez a blokk, mint az nagyon tetszik. De a körítés.
Meg ugye valami ilyen 200 plusz, inkább 250 pluszban gondolkoztam. Igen. És igazából, ahol most legvalószínűbb, hogy kikötök, hogy maradok Veszpánál, de egy LT4-et hegyeznék. Mármint egy 125-ös vagy 150-est. Állítólag lehet kapni ilyen félrefúrt hengereket hozzá, ami kicsit nagyobb. Gyártáshívás. Az a baj, hogy ezek a 4 ütemű robogó tuningok, tehát hogy az a jó a robogó tuningban, hogy leveszed a hengerfejet, rádugod a hengert, ráteszed és megy. Ugyanúgy a vezérlés, meg az a sok szopás, amihez Igen. nekem nincs se tudásom, Igen. se türelmem, se agyam, Nekem se pénztárcám. Nekem sincs kedvem szétszedni egy ilyen 4 ütemű blokkot, viszont az LT4-nek jó a mérete. Tehát azt tudom, hogy ugye most van egy LT2, amivel bohóckodunk a pályán. Versenyeztél? És annak jó a mérete, kicsit bénán néz ki, de igazából megszokta már a szemem. Nekem ez. A Runner? A Runner. Ezen 180-asan mentél? Nem mentem. Az már mindenki azt mondta, hogy mindenki 50-esként használta, hogy az valami botrány módon megy. Az hagyján, de ráadásul olyan tuningot lehet ráakasztani, hogy gázra úgy jön fel egy kerékre, ilyen lassan, hogy és úgy, csak Erőből. De igen, de hogy lassan, nem az, hogy kivágja magát, hanem ilyen lomhár, mint hogy a Hayabusa tudja még ezt kb. Nagyon aljas. De én láttam menni, még annak 90-es években volt ez óriási sláger, és nagyon sokan vert. Hát a kipufogóról egyértelmű volt, hogy az már nem egy 50-es, de akkor még bukó nem kellett motorokra, és Pesten láttam, hogy ezek a 180-asak hogy mennek, meg amikor lámpánál ez elindul, akkor az nem botrány, hogy ez az hogy megy. FXR-rel, tehát a 180-as kétüteművel az a baj, hogy abból, ami szép, az heroin drága. Igen, az igen. klasszikus lett. Az igen. Elfogyott. Szét van hajtva. Elfogyott. És Volt akinek abból a megvan- narancssárga szürke, arra volt nagyon fölállva a cerka Egyikre sokáig. sincsen rendszám, én pedig már. Akinek van rendszámos ilyenje és szép, az Igen. megmondja, hogy vele együtt temetik. Igen. Az mondja, azok nem az, amitől az emberek Igen. És megszabadulnának. igazából a 4 üteműséget azt szeretem, hogy ilyen finom, halk, Igen, meg büdös. nem akarsz te 10 liter tankolni a 180-as renderedbe. Ebben tetszett, ebben narancssárgában. Igen. Szóval Náti, úgy elhallgattál, kérlek, Én ebben nem szólok be. Nekem mindegyik egyforma. Mindegyik ronda. elhallgattál. Mindegy hülyeség. Én azt hittem, hogy azért vagy csendben, mert hiányzik az alfád, amit leadtál a bontóba, a méhtelepen, vagy hol adtad le, vagy leadtad egyáltalán? Mi van az alfával? Ez a mai nap, ez egy csodálatos nap, hogy végre megszabadultam ettől az alfától. Ezt már egyébként régóta vártam, mert ugye én ezt tavaly januárban kezdtem el felújítani, és hát azóta is dolgozom rajta, költök rá 1-2 forintot havonta, meg lemegyek a garázsra egy 5-10 percre havonta. Ja, nem tudom, valami ablakmosó tartály, vagy kiegyenlítő tartály, vagy valamilyen szutyok tartály, nézem, mondom, ez ilyen szépen megmaradt, vagy ez lehet kapni újat? Hát igen, 80 000 forint. Egy kis műanyag tartály. Igen, úgyhogy ráment 1-2 forint, Neper rákérdezett a pályanapon, és mondtam neki, és hát nem komor arccal nézett vissza, hanem akkor kezdődött a kiröhögésem, akkor még nem mentünk fel a pályanapra, vagy a pályára, utána folytatódott. Egész nap. Munkadíj nélkül, mert te csináltad. Igen, ott mindent, ez csak alkat. Tehát, hogyha ez a munkadíjat számolod, akkor ez szor 2. Hát igen. Bomba üzlet. Én ezt úgy vettem meg, tavaly, hogy ez... Olyan bomba, mint hogy alatt a második körét a pályánapon. Ezt úgy vettem meg, hogy csak a hátsó hidat le kell festeni, és mehet ótéra. Itt elég... Kasznira borított, kárpit nélküli kivett motoros torzót láttam fölbakolva a garázsában. Hát igen, a hidat azt így nagyon apró ecsettel festem már régóta. És a motortéren át. Picasso lesz. Igen. Picasso-nak nem volt ekkorára fullankolva az ánusza. Ebben nem vagyok biztos. Lőjetek le, mert ezt nem bírom, ezt a krakon. Szóval ez egy szokásos történet. Így mentünk fel a pályán. Atyaik. Úgyhogy dolgozgattam rajta idáig, és most jutottam el arra a pontra, amikor most már csak olyan dolgok vannak hátra, amit én nem tudok megcsinálni.
Úgyhogy végre... Lepapírozni azt a szart? Van egy-két kaszti munka, ez az amat. És végre nagy nehezen találtam egy műhelyt, akik átvették tőlem. Úgyhogy nem a vasba adtam le, hanem egy veterános műhelynek adtam át, hogy fejezzék be innentől, ami most már hátra van. Egyébként izgalmas volt, nem ez a nap, az 1 hónappal ezelőtt, mert mindig tologattuk az időpontot, hogy mikor vigyem. De amikor felrakták emelőre ott, akkor jött az ítélet napja. Azt ott én csináltam addig végig mindent, hogy mit fognak szólni hozzá. És ki mondták, hogy hát uram, és akkor inkább ezt ejtsük le. Van itt ez a gyufa, meg ez a kanna benzin. Nem, nagyon elégedettek voltak vele, tetszik nekik, már csináltak is egy ilyet valamikor. Úgyhogy ez most egy ismeretlen érzés, én még szerelőhöz sem nagyon járok soha. Ilyet sem csináltam még, hogy egy OT-ra készülő autót leadjak, és marha jó érzés, hogy ezt most nem nekem kell vele szenvedni a maradék hátralévédét, csak fizetni kell, de még így is sokkal olyan összeget hallottam, hogy úristen, remélem nem hallgatják ezt, de hogy pont csak annyit mondtak, amennyivel kalkuláltam. Úgyhogy meglátjuk, lehet, hogy... Mit kellett csinálni, ezt nem mondtad? Hát a díszléceket fölrakni a küszöbre, meg egy-két lakatolnivaló, szélvédő ki, a szélvédő alatt is kell lakatolni egy kicsit. Ugye elárulták, hogy ki kell venni hozzá a szélvédőt. Mondta sarkába pörsenés valószínűleg mondta is, hogy akkor ki kell venni, minden, nem ijednek meg semmitől sem, úgyhogy nagyon biztatóak a jelek. Meglátjuk, hogy ez is úgy alakul el, mint ahogy általában nálam alakulnak ezek a dolgok. A garázsban, hogy ez egy veterános garázsban is úgy alakul el, hogy ez 1, és akkor a végén lesz 5. De reméljük, hogy bármilyen egységről is beszélünk, de remélem, hogy nem ez fog történni, úgyhogy most leadtam, és ez egy marha jó érzés, hogy nincs ott eleve. Azzal nem tudtad megbízni őket, hogy már friss vizsgálva jöjjön vissza? Nem, megpróbáltam. De az lesz az igazi szívás. Azt mondták, hogy nem lennék beljebb, mert nincsenek cimboráik, nincsen semmi, úgyhogy ők megcsinálják az autót, és majd nekem van. Ó, oké. Itt ezt így bevallod mindenki előtt, hogy... Ezt mások is fogják látni. De nem, nincs benne semmi. Nincs benne trükk, meg nincs benne csalás, csak normális az ember ezzel foglalkozik, megoldja. Nem, én csak vicceltem, csak... Hogy mit kell felkészíteni, hogy átmenjen. Hát átnézi, megmondja, mit javítsál ki. Új blokk. Egyszer ótéztattam egy autót, és akkor is mondta, hogy akkor ezt és ezt meg kell csinálni, és akkor egyről beszélünk. Ennyi. Én ezért vittem most ide, hogy ők fejezzék be, és már nézték az alját, és nagyon idegesítőek ezek a körülmények egyébként, amit az OT vizsga egy elvár. Ott van szépen a kaszni, nincsen televágva a alvázvédővel, tehát ott van szépen a fényezett kaszni, egy-két helyen, ugye ott kilátszik, és azt mondták, hogy azt még le kell festeni feketére, különben nem megy át az OT-n. Az, hogy ott az eredeti kaszni, azzal nem megy át az OT-n. Ezt én mondtam neked, hogy az, hogy az OT-s elvárások, azok gyakorlatilag arról szólnak, hogy én arra költök pénzt, amire fölösleges, és nekem csak rosszabb lesz. Igen, de ez már OT rendszámos, tehát most nincs visszaút, előre lehet menekülni. Úgyhogy ráadásul ez a rendszám nagyon a szívemhez nőtt, úgyhogy ezt muszáj megmenteni. Big Dick 1. Nem, mondom a szívemhez. Small Dick. Megszerezted a Race 001-et. Igen, nyugodtan indíthatod az utcai versenyzői karrieredet, még miért végleg betiltják, hiszen most ez most a terv. És ezzel egy erős féktában rá is fordulunk a mai nap utolsó témájára. Miért hívnak mindent utcai versenyzésnek, ami egyébként csak csapatás, de... Én nézzel rám. Nem, ezt majd mindenki megválaszolja magának, én csak arra akarom felhívni a figyelmet, hogy Magyarországon nagyon nagy hagyománya van az utcai versenyzésnek, egészen a 10-es, 20-as évekig nyúlik vissza. Összeírtam pár... 2010-es? Nem, 1910-es évekig. Svábhegyi verseny, Magyar TT, Jánoshegyi verseny, Tihanyi körverseny, Kecskeméti pünkösdi 2 napos, akkor van egy olyan intézményünk, hogy Gyóni egyenes, ahol Németországból jöttek autó- meg motorgyártók végsebességrekordot beállítani. Magyar GP a Városligetben, 3-as határhegyi verseny, Balaton körüli futárverseny. Ez így nézett ki egy versenynaptár 1937-ben. Kitaláltad az ötletemet, én nekem
az jutott erről eszembe egyből, hogy ott van az a Népliget, ahol ugye legendás versenyek voltak. Most már csak fuvatás van, meg herbál. Nemrég a főpolgármesterünk, akivel én nagyon rezonálni tudok nagyon sokszor, mondta, hogy itt a lehetőség, hogy a Népligetből valami legyen, mert azt hiszem a planetáriumot most rendbe akarják rakni. Úgyhogy nekem lenne egy kiváló ötletem. Szombaton motoros nap, vasárnap autós nap. És a Népligetet kiválóan tudnánk hasznosítani. Támogatom. Nagyon jó ötlet, hogy a rakpartot lezárják, mert az egy béna egyenes, ott nem lehet semmit se kezdeni. Népliget, az csodálatos. Pont erre kell felhasználni a hétvégén. Én azt gondolom, hogy... A YouTube-on látni rengeteg olyan versenyt, jellemzően ilyen dél-amerikai országokban, ahol szupermotókkal baszhatják a városban. Patkák között, tehát nincs buziskodás. Szerintem jó a város. Az milyen jók azok a versenyek, nem? Zombi. Én meghűlök tőle, de van ilyen Dél-Amerikában is, amikor ilyen nyomortanyákkal, aminek nincs is európai változata, azzal mennek, szénné adom. De hát én eleve minden elesett járművel szívesen versenyzek, mint köztudott. Szóval a legnagyobb utcai versenyző neve, mondd nektek valamit, nem Emrihárd, hanem Kozma Endre 1909-től 42-ig. Bugatti? Ment autóval, de motorosként lett híres, de autóversenyben is, nem tudom, Monakóban ilyen eredményeket elért. Neki azért nem vitték el katonának a második világháborúban, mert egyik ilyen utcai versenyen vagy járdapatkának csapódott, és úgy eltörte a gerinc, utána igazából járni is csak ilyen gerincfűzővel tudott, de utána még versenyzett és nyert nagyon sok bajnoki címet. Tehát a magyar motorsport történetnek a legsokszorosabb bajnoka, csak mivel ő nemesi származású volt, ezért a kommunisták azok így kitörölték, a horti fiúk luxus versenye, nem tudom, az önnyönyönyö, és ugye elfeledődött, és akkor nem tudom, 10 éve a leszármazottai megcsinálták egy rendes könyvben az ő életművét, és egyébként úgy vesztette az életét, hogy a bökősmenésre veszett rá utcán, ment haza télen valamikor, vagy októberben, nem tudom, és egy kutyát akart kikerülni, és elcsúszott, és az már nem adta ki. De ő egyébként nagyon milliméterre volt a BMW gyári GP csapattól. Azokkal a szarokkal, amik igen. akkor voltak, azokkal a futóművekkel. Hát ilyen 500-as Raj, meg ilyenek, EGP, meg szörnyekkel mentek. És akkor ugye az volt, hogy ő enduróban is ment, meg gyorsaságiban is, ugyanazzal a motorral, hiszen akkor az enduro az annyit jelentett, hogy nem mennek, tehát akkor nem volt külön enduro, volt motor, amit lehetett így meg úgy használni, de az ugyanaz volt. Legnagyobb tanár lehetett ever. És elfáradtam, és ki is futottunk az adásidőből. Elmondod, mint képzett influencer, kopasz drága barátom, az influenceri lábjegyzetet, hogy mit kell tenniük a nézőknek? Hype-olni, feliratkozni, lájkolni, kommentelni, de aranyosan, kedvesen. Olvasni a szívós olvasni, mert az kultúrembereknek van, tehát hogyha olvasol, akkor kultúrember vagy, ha nem olvasol, akkor nem. Van még olyan ember, akit nem sértettünk meg? Igyekszünk azért oda tenni magunkat, ha lehet. Velem végig kedvesek voltatok. Köszönöm. És végig támogassatok minket a Donebli oldalon, mert az egy kicsit félrevezető, hogy mi most itt a stúdióban vagyunk, azt hiszitek, hogy most felvet minket a pénz, de valójában mi itt ilyen befogadott hajléktalanok vagyunk. Hát meg te fizetsz érte. Megszólalt. Igen. Ha még szeretnétek ilyet látni, akkor az elmúlt 1 perc tanácsait fogadjátok meg, kérlek, és találkozunk néhány hét múlva, amikor újra összeül ez a kis vidám csapat, vagy mások a kollektívából. Sziasztok!